De a Léna is cuki volt, így nézegetett be az ágyba, hogy ott van benne egy baba, és így mutogatott. Hát ilyen apró babát még biztos nem nagyon látott ő sem. Azért keder. Két súlyzott a kezébe. És most már nem karmelásztak is a Már nem volt. És most már keményebbek is a körmei, már nem ilyen hártyás. És mondják is, hogy ilyen 2-3 hétre lesz vágható keménységű. Úgyhogy majd védőnő úgy is mondja, hogy igen, ki kell várni. Csomagol neked talán valamit. Mi? Hogy jön egy szállítani? Jó, milyen szépen boázik, igaz? Ja, majdnem is van. Meg az E betűt, azt nagyon szépen mondja. Igen. Igen. Rendez Zalajnak az E betűt, ki kell hangsúlyozni. Nagyon szép idő volt, igen. Csoda lehetőség lenne, hogy... De az is kell hozzá, hogy a Balázs is ráérjen, mert egy meetingem van. Persze. Akárhogy is gondolkodok, most lemegyek én a Mózessel, valahogy a raktárból ki kell jönni annak a váznak. Most akkor beviszem abba a dohos helyiségbe, az se jó. Úgyhogy két emberes. Mindenképpen. Maximum, ha ő abszolút nem ér rá, akkor csak annyiba segít, hogy a vázat kihozza. Ráteszem a Mózest, kimegyünk, és akkor majd, ha visszajövök egy másfél óra múlva, akkor meg segít följönni. A dalma az első emeletről azért könnyebben tudott, de még úgy is nehéz volt, mert így leugrasztotta a babakocsit. Sokszor úgy vitte, hogy ugye így... Ja, lépcsőztette? Én nálam volt a Léna, ő meg a babakocsit így lépcsőztette lefelé.
egy emeletnyit. Ja, mert hogy ott volt a Mariska nénye. Igen, igen, igen. Jaj, mert látjuk a szembe szomszédnak, kitolják mi a gyereket. Ja, akkor van Józsi, már tologatja az udvarba a unokát. Azán. Mikor jössz új Petébe? Lehet kérdetni a macskákat. Ezzel kérdezett, hogy igaz? Szép alba. Legfeljebb úgy, hogy jó lát? Igen. Kérdekes, hogy annyira, mint hogyha figyelnek, igaz? Igen. Igen. Holnap lesz Fradin, és mondd apádnak, kapcsolj be a tévét. 8-kor. Szóval ráderjük a videókat. Hogy nem. Hát jó lesz, hogy többet kitalóztak, mert hogy mindent kell majd neked. Na, mondani. Ezt látod? Én már ma pattogattam egy ötös focit a Tetszkóba. Nőjé. Igen. Hány kiló vagy? Nem tudom. Hát lehet, hogy már 4 is van. Majd már lemérjük, valahogy úgy kell, hogy etetés előtt, mesztelenül, valahogy azért. De hát most etetés után nem hiszem, hogy sokkal nehezebb, mint etetés előtt, úgyhogy... Hát persze, kilókat még nem fog elni. De most már nagyjából beállt ez a kereslet kínálat dolog, mert most már szerintem négy napja nem raktam a fogyasztóba. Én? Tehát nem kellett fejni. Nem tényleg megeszik, akkor annyi elég neki, és akkor következőleg a másikból kap. Ezt betartom, hogy egy szoktatás, egy cici, mert ugye mondják, hogy először jön ez a úgymond a folyékonyabb része, amiből a szomját oltja, aztán jön a zsírosabb, fehérje, dúsabb része, amiből úgymond az éhségét. És akkor a legvégén a legzsírosabb, cukrosabb. Úgy, ahogy mi is étkezünk, hogy leves második desszert, ehhez szokták hasonlítani. Mi? És hogyha mindkét ciciből csak egy keveset kap, akkor csak a vizes részét eszi meg, és bennmarad a tápanyagdús. És akkor mondta a védőnő, hogy egy cici egy szoktatás legyen. De ha nagyon nem elég neki, nagyon türelmetlen, akkor lehet, csak hogy ez legyen a támpont. És akkor mondta, hogy használja a kajgumit, hogy arra a kezemre tegyem, amelyik jön. Hát mondom, megbírom égyezni, hogy melyik volt az utolsó. Érzi az ember, hogy igen, melyik. Jobban feszül. Igen. Mert csak kettő van, nem az. Igen. De ezt a kórházban is mondták sokszor, hogy ez nem... De hát akkor a kesztyű nincs. Hát nem is kell. Hát van kesztyűje, de akkor tényleg úgy be van szegény korlátozva, nem tudja mozgatni magát, mondja. Meg most már nem karmolászik. Úgyhogy most már... Igen, ezt akartam kérdezni egyébként, meg ezt javasolják is, hogy a tapintás miatt, hogy igen. Ez nem legyen folyamatosan. Mondjad,
Ugye mondani akart valamit? Igen. Ó betűvel kezdődött. És ilyenkor, ha ébren van és leteszitek, akkor azért azt tűrjük. Hol vannak a elnézeget. Néha kicsit van, hogy nyüglődik, de van, hogy órákig el van. Balázs, amikor Budapesten volt, akkor ide raktam a kanapéra, és 2-3 óráig nézegetett. Utána jelzett, hogy éhes, úgyhogy... vagy szomjas, de... Azt tudatni kell. De éhesen nem lehet aludni, igaz? Talán van összefüggés. Ja, biztos. Kis teltarca van, igaz? Nagyon tetszett nekem régen, mikor elmese volt olyan piturka, akkor a Géza bácsék fel voltak Pesten látogatni náluk, és a mellkasára fektette. És akkor hát azért volt egy kis picipaci, és olyan jót aludt rajta. Balázs mellkasán is aludt már. Ugye? Igen. Na menjünk a tika lassan. Igen, szeretem is. És hozzad a babát? Igen. Szerintem vissza kell adnod. Neked? Szép puszit. Most el is alszik. Puszitok? Nem, úgy gondoltam, hogy ugyan is aludt közben, vagy... Nem. Figyelj. Mert lehet, hogy elfog. Számoljunk. Ugye? Látod? Számol. Sírás lesz a vége. Sírni csak az mamán ne szabad. Na, ugye, ugye? Jó, megbeszéltétek. Visszaadhatok? Na, gyere. Gyere. Na, sírhatsz most már. Most már sírhatsz. Készülődünk is.